hihetlen üres cseppvidék, vagy a buja gazdagság, az ős nyugalom földje? Melyik a déli báb és melyik a valóság e szélsőséges, mindig változó, vége láthatatlan pusztaságban? Hortobágy, ahol összeér a föld az éggel. Manapság a kemény havas napok egyre ritkábbak. De amikor visszatér a tél, a szélsőséges időjárásnak kitett, asztallap simaságú szikestáj évezredek óta próbára teszi az itt élőket. Az áldozatnak hamar híre megy, és az első látásra kihaltnak tűnő vidék megelevenedik. Az egymás mozgását árgus szemekkel figyelő, dögöt fogyasztó ragadozók kihasználják az esélyt a túlélésre. Ösvények ezrei rajzolnak finom erezetű hálózatot a Pentezug felszínére. Ősi eredetű vadlovak patáinak lenyomatai. A Przewalski lovaknak be kell érniük a hó alatt rejtőző sovány élelemmel. Megjelenésük alig különbözik a vadászó kőkori ember által barlangra rajzolt formáktól. A téli puszta szinte kiürül, megtelnek a karámok, hodályok és pásztorszállások is a hosszú, hideg hónapokra. A pásztoroknak ilyenkor jut idejük eszközeik díszítésére, ősi jelképek élednek ujják kezük nyomán. A kemény téllel dacolva akár 100 rétisas is összeverődik a hortobágyi pusztán. Szemmel tartják a védett halastavak madárforgalmát, a Szibériából Afrikába tartó átvonuló és az Észak-Európából telelni érkező madárseregletet. De egy halat zsákmányoló vidra sem kerülheti el az érdeklődő fiatal sasok figyelmét. Számára csak móka ez, szinte ügyet sem vet rájuk. A halat csak akkor hagyja hátra, ha már jól lakott. A hortobágyra 2 isten kéne, egy, aki szárassza, egy meg, aki árassza. Tavaszra tengerré változik a pusztaság. Bőtiszelek borzolják a felszínt, az égboltot visszatükrözi a vízzel borított táj. Egymás után érkeznek vissza költőhelyükre a tavasz első hírnökei. Mindent betölt a szerelmes parti madarak, bíbicek, cankók, pólingok, gólyatöcsök és nászruhás récék hangoskodása. A nátriumsokban gazdag szikes felszíni kisformák közül a szikfenekek és szikerek megtelnek vízzel.
A változatos élőhelyfoltok, növénytársulások elhelyezkedését, a néhány centiméteres szintkülönbségek, a termőréteg megléte vagy hiánya határozza meg. A szélsőséges éghajlatot szívósan tűrő gyógynövény, a kamilla erős illatot áraszt, és amíg a szemmel lát, megfesti a látóhatárt. A virágszőnyekből mezei pacsirták kelnek szárnyra a vadlovak előtt. A feszültség szinte tapintható. A párzás jogáért keményen megharcolnak a mének. A családfők féltve vigyázzák a kancáikat, és a legénycsapatban vetélkedők rangsorvitái is mindennaposak. A nádfoltokban világra jöttek a kis csipók, a jövő féltve óvott reménységei. A múlt század közepén ugyanis az utolsó vadon élő egyedek is eltűntek a bolygónkról, 2 tucat állatkerti példány szolgált a fajvédelmi program alapjául. A világ legstabilabb törzsállományát a Pentezukban élő több mint 300 félvadló alkotja. Immár több mint 2 évtizede élik szabadon világokat a 3000 hektáros vadlórezervátumban. Óriási, állandóan változó színes térképként terül elénk a puszta. Az egymással szorosan kapcsolódó élőhelyek, szikes gyepek, mocsarak, rétek és az egykori mocsármedencékből kialakított halastavak, telepített erdőfoltok színes mintázatot rajzolnak ki. Közöttük a Hortobágy folyó ezüst ostorként kanyarog. A rézkor végétől az itt élő ember az egyik legfőbb tájalakító. A vadon élő nagytestű növényevők helyén a háziasított csordák legelnek. A középkor századaiban a több tízezres marhacsordák a török hódoltságból messzi vásárokra hajtása a végbeli küzdelmekben edződött hajdúk veszélyes mestersége volt. A pásztortudomány őrzői és éltetői ma is a hortobágyi pásztorok. A jószágtartással kapcsolatos tudásuk és a régmúltban gyökerező szokásaik ma is a Hortobágy legfőbb értékei közé tartoznak. Az évezredek óta zajló hagyományos tájhasználatnak, ember és természet harmonikus együttélésének kiemelkedő példájaként 1999-ben az UNESCO Világörökség része címmel díjazta a 80 000 hektáron elterülő Hortobágyi Nemzeti Parkot. A mai tájhasználó gazdálkodók fajvédelmi szándékának jó példái a Nagykunság rizsföldjei, melyek az utolsó mencsvárát képezik hazánk egyik legritkább fészkelő madárfajának, a kipusztulással közvetlenül fenyegetett széki csérnek. Mindössze 20-40 pár alkotja a hazai állományát. A fokozottan védett hamvas rétihéja egyre gyakrabban a mezőgazdasági kultúrákban találja meg a fészkelés feltételeit. A végtelen rónaság ősnyugalmát, a töretlen látóhatár és a horizontba belesimuló pásztorszállások, hodályok és gémeskutak harmóniája adja. A hőséget az aszályos nyár derekán csak a puszta felett járó szellő enyhíti. Közép-Európa egyik legjelentősebb madárélőhelyén közel 350 madárfajt jegyeztek fel.
Számos faj hazai költőállománya itt összpontosul, ami a természetvédelmi szakemberek sok évtizedes munkájának is köszönhető. Ennek a bankapárnak már a másodköltése is sikeres, 2 kirepülés előtt álló fióka lapul a számukra elhelyezett kőrakásban. A hibátlan, élénk színű idősebb testvérnek már nincs itt keresnivalója. A kopottas tollazatú szülő elzavarja. Az UNESCO Bioszféra rezervátum egyharmada nemzetközi jelentőségű Ramsari vizes élőhely. A halastavak nádrengetege rejti Európa legnagyobb, 500 párt elérő kanalas kémtelepét. Fontos számukra az állandó, derékig érő vízborítás a nádbabák között. Ez a mélység már megakadályozza a vaddisznókat és egyéb ragadozókat, hogy a fészkekhez hozzájussanak. Szerencsés években néhány batlapár is vegyül a kolónia forgatagába. A bőség időszakában a lármás nádi rejtek hemzseg az élelemtől. A bütykös hattyú fiókák családi kötelékben mozognak, míg erősen kötődnek szüleikhez. Együtt néznek élelem után a tómederben, akárcsak az Európa szerte veszélyeztetett cigányréce. A virágzó tündérfátyollal borított vízfelület fehér tavirózsa szigetei, mintha egy tündérmese díszletét adnák. Ez a fattyúszerkő kolónia fészkelőhelye. A szeptemberi szárazság felértékeli egy kis csatorna jelentőségét, szinte menetrendszerűen követik egymást az északról érkező, a vonulás alatt kitikkadt, vagy a vetéseken, kukoricatarlókon jól lakott szomjas daru csapatok. A daru a Hortobágyi Nemzeti Park jelképe, vonulása az ősz leglátványosabb természeti eseménye. A legnagyobb tómedrek biztonságában akár 50 000 példány is éjszakázik, hogy reggelente innen induljon táplálkozni a vetések és szántóföldek végeláthatatlan sokaságába. A kékvércsek költőállományának megőrzése kiemelt nemzetközi jelentőségű feladat. Az utóbbi 15 esztendőben a költőpárok száma megduplázódott. Az első darvak érkezése a kékvércsék vonulás előtti gyülekezésével esik egybe. Az akár több ezres kékvércse csapatok az alkonyati repülés során húzódnak be a síkvidéki erdőkbe, facsoportokba. Mire leszáll az est, ismét elcsendesül a táj. Az égismeret fontos szerepet töltött be az ősi nomádok és a máig itt legeltető pásztorok mindennapjaiban és mítoszaiban. E hagyományok fényében 2011-ben a Hortobágyi Nemzeti Park nemzetközileg jegyzett Csillagos égbolt park címet kapott. A közel fél évszázada szerencsés csillagzat alatt megszületett Hortobágyi Nemzeti Park legfontosabb feladata, hogy megőrizze az egykori sztyeppvilág természetes képét és a vadon élő állat- és növényfajok sokszínűségét, élőhelyeik változatosságát.